Sziasztok, én Walter vagyok, és ez pedig itt a Raber Ride, a kamera mögött Balázs és Dávid, és egy nagyon különleges autót hoztam el nektek, ami majdnem hányattatott sorsra jutott, hiszen nem csak hogy majdnem Volkswagen lett, de majdnem Audi lett, de végül egyikőjük se akarta igazán magáénak a projektet. És ez a prototípus autó gyakorlatilag a Porsche-nak köszönhetően került az utcára, és ez mentette meg tulajdonképpen magát a gyárat is az olajválság utáni anyagi csődtől, és egy nagyon különleges autót hoztunk el nektek, egy olyat, amiből közel 1000 darab létezik csak az egész világon, és ez pedig a Porsche 924 Le Mans. Tartsatok velünk! Szóval a Porsche 924-es, hát ez az az autó, ami megmentette a Porsche-t az a 73-as olajválság után, hogy egyáltalán csődbe menjen, hiszen akkoriban gyakorlatilag léghűtéses, farm és középmotoros autókat gyártott a Porsche, ugye a 911-es volt ez az autó, ami akkor már azért sajnos csökkenő tendenciát mutatott az eladásokba, és a Porsche azzal küzdött, hogy el kéne adni egy mégis jó minőségű, de azért a Porsche márkanévhez hiteles autót. És az EA425-ös prototípust ugye már bemutatták korábban, ami gyakorlatilag ennek az autónak a prototípus mintája volt, és ez miatt, amikor felmerült a kérdés, hogy egyáltalán kihez kerüljön ez, ugye a Volkswagen koncern része volt akkor már a Porsche, akkor gyakorlatilag a Porsche 150 millió euró fejében magára vállalta a projektet, hiszen se a Volkswagen, se az Audi nem érezte úgy, hogy beleillik ez az autó a termékpalettájukba. Ráadásul a Volkswagen ugye akkor próbálta fejleszteni a Siroccót, és gyakorlatilag ez annak a konkurenciája valamilyen szinten, hiszen a Sirocco is egy sportos megjelenésű autónak számított akkoriban. És végül is átvette a Porsche, és ez volt a szerencséje, hogy ezt megtette, mert gyakorlatilag ez az autó mentette meg a céget. Ez az autó nagyon-nagyon sokban még mindig Volkswagen, de olyan értelemben, hogy igazából Volkswagen koncern a motor. Volkswagen koncern futóműelemek vannak benne. A beltérben is nagyon sok Volkswagent idéző, és nem feltétlen Porsche-s elemeket tartalmazó alkatrészek vannak, amit a később egyébként a Porsche ezt próbált így levetkőzni magáról, és úgy voltak vele, hogy akkora sikere volt az autónak, hogy javítsunk rajta, fejlesszünk rajta, és ennek köszönhetően tulajdonképpen később már abszolút Porsche-nak is mondhattuk ezt az autót. 1976-ban kezdődött a gyártás, és egészen 1988-ig tartott, tehát ez egy 12 év. Ez elég hosszú idő az autófejlesztésben és gyártásban, de addig próbálták csiszolni, addig próbálták javítani az autónak a minőségét, élvezhetőségét, használhatóságát, hiszen egy nagyon sikeres modell lett. Ugye körülbelül 150 000 darabot adtak el ebben az elmúlt 12 évben, és a gyártás során rengeteg speciális kiadás készült, mint például ez a Le Mans. Ugye a Porsche 924-es a Le Mansban is nagyon nagy sikereket aratott, és ennek köszönhetően állítottak emléket, mert ebből az autóból 1030, azt mondják, hogy 1030, valaki azt mondja 1003, ez sok mindentől függ. Jobbkormányosból azt hiszem csak 200 létezik ebből, és Amerikában egyáltalán nem lehetett kapni, mert ott például volt a különleges Martini festésű Porsche, de rengeteg voltak egyedi építések, nagyon sok minden, ugye targatetős, minden, tehát rengeteg, a Porsche-nál az alapvetően ez volt az érdekes, hogy nagyon érdekesen lehetett extrázni ezt az autót, de mi volt ezzel az autóval a cél? A cél az volt, hogy a Porsche 911-nél egy sokkal olcsóbb, megfizethetőbb áru autó kerüljön a piacra, mert különben, mint azt már mondtam volna, tönkrement volna a cég. És ezt az autót nagyjából 10-15 ezer márkával olcsóbbra pozícionálták, mint az akkori 911-est, és hát ezt az autót azért valljuk be. Azért lesajnálták akkor a Porsche tulajok is, lesajnálta maga a közhiedelem is, hiszen az akkor megszokott akár léghűtéses, farmotoros Porsche után ez egy ormotoros, abszolút vízhűtéses autó lett, és ez nagyon furcsa volt a Porsche-tól akkoriban, bár ugye nem volt idegen a dolog, hiszen akkoriban a 70-es, 80-as években ez a Gran Turismo, ez a túraautóforma, ez abszolút népszerű volt, ugye a japán piacot is ismerjük, azért ott akkor már volt RX-7, ugye itt rengeteg olyan bukólámpás, hiszen ebben az időszakban hát a bukólámpa az egy Gran Turismo autón szinte az hozzátartozott, mint Brezsnyevhez a szemöldök, tehát innentől fogva ez gyakorlatilag kötelező elem volt.
És ez az autó akkor abban a közegben abszolút megállta a helyét. Ugye azért német precizitásról beszélünk, hogy a németek már akkor is ugye elég precíz autókat gyártottak, tehát fontosnak tartották a minőséget, és mivel azért Porsche-ról beszélünk, egy Audi meg egy Volkswagen fölé kellett pozícionálni árban. Én azt mondom, hogy szerintem ez sikerült. Ebbe az autóba gyakorlatilag több teljesítmény lépcsővel, de kétféle motort árultak. Ebben az autóban az Audi 100-asból megörökölt EA831-es motorkódú motor van. Ez egy 125 lóerős, abszolút 2 literes motor, ami ehhez a kasznihoz és ehhez a súlyhoz bőségesen elég. Ez az autó konkrétan 1130 kg, tehát azért, hogyha itt a lóerőket összevetjük, ez még egy abszolút rendben lévő dolog. Ebben az autóban a Porsche-tól szokatlan módon egy transaxle hajtás található, ugye hátsó kerekes az autó, és a transaxle gyakorlatilag azt jelenti, hogy a kardánba van beépítve a váltó, és a súlyelosztás jegyében ez egy abszolút hasznos dolog. Egyébként ez már az Alfa Romeo-ban egy népszerű dolog volt akkor már közel 20 éve, de a németek ezt átvették, jól is tették, hiszen egyébként remek súlyelosztása van az autónak, de a motortérben is majd fogunk erről beszélni, mert itt nagyon sok mindent arra építettek fel, hogy ez az autó jó súlyelosztású, jól vezethető autó legyen. Ebben egy 5 fokozatú manuális váltó van, de gyártották ezt 4 fokozatúval is, illetve hát amerikai piacon ugye az automata váltó sem volt idegen, sőt, amerikai piacon abszolút az automata váltót támogatták, lehetett kapni 3 fokozatú automata váltóval, de ezt az autót nem, mert ugye ez egy abszolút európai modell, tehát a Le Mans-t azt nem lehetett kapni. 1981-et írunk, ekkor már azért jócskán javítottak az autón, növeltek a teljesítményen, a befecskendezési arányon, és egy 170, később 177 lóerős motort is hoztak létre. Amerikában viszont az emissziós normák betartása véget csináltak egy butitott 90 lóerő környéki autót, ami azért valljuk be nem egy Porsche-hoz méltó dolog. 1981-ben már nagyon-nagyon sikeres volt ez a modell, és felmerült az igény egy ennél erősebb, még sportosabb kinézetű autóra, és ezért a Porsche kidobta a 944-est, ami mondhatjuk azt, hogy ennek az utódja, de közben mégsem, mert valójában ez picit ilyen átmenet, mert ez egy sportosabb 924-esnek felel meg, ugyanazon motorral, és még azt tovább farigcsálták, hiszen a 944-esből, nem is a 944-esből, a 924-esből készült, aztán később ugye turbós változat, készült Carrera GTR, tehát a versenyszférában is elég népszerű modell lett, és ugye azért ez fontos volt ennek az autónak, hogy ha már sportautóról beszélünk, akkor a sportos élmény meglegyen. A 924 Turbo az egy 170 lóerős, illetve később 177 lóerős változat lett, ami tulajdonképpen már a sportosabb modell részét képezte, azonban mikor 81-ben megjelent a 944-es, akkor gyakorlatilag egy piaci verseny alakult ki a két autó között. Gyakorlatilag azzal a mozdulattal Európában megszüntették a 924 Turbonak a gyártását, egyetlen országot kivéve, ami Olaszország volt, hiszen mivel 2,5-es motorral is szerelték a 944-est, egyszerűen az olasz piacon annyira megadóztatták a 2 liter fölötti autókat, hogy sajnos nem vásárolták ott annyian, és az olasz piacon ezért tovább forgalmazták a 924 turbót, hiszen az 2 literes motorral volt szerelve, és ennek köszönhetően ez kellendőbb volt Olaszországban. Tehát, hogyha most használt autópiacra felmész, még esélyes, hogy 924 turbót 1981-es gyártás után lehet, hogy fogsz találni. Erre minden esély megvan. És akkor gyakorlatilag egymás mellett futottak a dolgok, 1986-ban pedig megjelent a 924S, ami egy nagyon-nagyon-nagyon feljavított, felturbózott, felfrissített ráncfelvarrás volt, mert külső bár megmaradt, de azért nagyon sok minden a műszaki tartalomban változott. Ugye eddigre már azért nagyon sikeres modellről beszélhetünk, és a Porsche szeretett volna valamilyen szinten egy kicsit leszakadni a Volkswagen koncernről. Ezért például olyan egyedi fejlesztésekkel lehetett kérni már, mint ami itt hátul is található. Most itt jelen pillanatban ebben az autóban egy Audi hátsó fék található, ellenben később lehetett kérni ezt az autót Porsche egyedi fejlesztésű hátsó tárcsafékkel, ami nyilván azért harapósabb, erősebb, keményebb. Ez az autó, bár a Porsche-sok körében sajnos tényleg egy lesajnált autó, meg nagymama Porsche, mindenféle gúny szóval illették, én azt gondolom, hogy a youngtimeresek és a veteránosok nagyon szeretik, és ez azért is van, mert ez egy relatíve jól fenntartható veterán autó.
mert a veterán autóknak azért az alkatrész ellátottsága az sokszor azért elég gyenge. Viszont mivel ebben rengeteg a Volkswagen és Audi alkatrész, viszonylag könnyű hozzá az utánpótlás is, és ez egy abszolút olcsóbban fenntartható veterán autó, mint egy csomó egyéb társa. És hát azért valljuk be, az idő mindent megszépít, ahogy idősödünk és haladunk a korba, egyre jobban elkezdünk rajongani ezekért a kis finomságokért, amikor még az autózás nem arról szólt, hogy mindent telerakunk kompjúterrel, számítógéppel, telerakunk mindent csecsebecsével, ilyen dizájn, olyan dekor, hanem azt mondtuk, hogy igen gyerekek, egy élvezhető autót szeretnénk csinálni, amiben beleülsz, eltekered a kulcsot, mész és jól érzed magad. És ez az autó pontosan ilyen. A 924S-ről még azt kell egyébként tudni, hogy az már a 944-esnek a hajtását kapta meg, ami érthető ok is, viszont alapvetően árban külön akarták szegmentálni őket, tehát azért a 944-es egy jóval drágább autó volt, mint a 924S, és ez így is volt rendjén. Ez párhuzamosan futott a két autó egymás mellett egészen 1988-ig, amikor is befejezték ennek az autónak a gyártását, és 150 000 autót adtak el ebből. Ez az Audinak a Neckarsulmi gyárában készült, és tulajdonképpen ennek a gyártása nagyon fontos volt az Audi történetében, főleg annak a gyárnak a történetében, hiszen leállították volna a gyártást. Mivel a Porsche ekkoriban már tervezte a 928-ast Weissachban, és még gyártották a 911-est is, ezért gyakorlatilag nem nagyon volt kapacitás arra, hogy a 924-es és a 944-es bekerüljön még gyártósorra oda. Viszont az Audinak akkoriban felmerült, hogy a Neckarsulmi gyárát bezárják, és kötöttek egy dealt, aminek köszönhetően Neckarsulmban a megfelelő minőségű gyártósoron elkészültett ez az autó, és ha úgy vesszük, akkor nem csak a Porsche menekült meg ezzel, hanem az Audinak a Neckarsulmi gyára is, mert azóta, mint azt tudjuk, ma is autókat gyártanak ott, és működik a gyár. A Porsche 924S modellt, hiszen már ugye azt 86-tól így hívták, 1988-ig gyártották, akkor állt le, és összesen 150 000 darabot adtak el belőle. Hát így készülnek a legendák. És most ismerjétek meg a tulajt, Pallerman Tibort, aki ennek a csodálatos autónak a tulajdonosa. Tibi, kérlek, fáradj ide elém. Szia! Üdvözöllek! Nagyon-nagyon örülök, hogy itt vagy, és nagyon szépen köszönöm, hogy elhoztad ezt a csodálatos autót. Hát azért ez nem mindennapi, azért ez egy limitált széria. Mesélj egy kicsit, hogy jutottál ehhez, mert azért ez tényleg egy igazán ritka mennyiségnek számít, mert ha jól tudom, csak 2 napig gyártották körülbelül. 2 hónapig gyártották, így van. Nagyon egyszerűen jutottam hozzá, egyik nap felnyitottam a legismertebb használt autós portált, és szembe jött, még aznap felmentünk Budapestre, ott árulták az autót, és elhoztam. Gyakorlatilag nem lehetett ott hagyni, olyan állapotban volt, meg olyan kondíciókkal lehetett megvásárolni, hogy ezt azonnal el kellett hoznom. Meg azért gondolom, te már korábban is foglalkoztál így Porsche-kkal, vagy így motoszkált benned a gondolat, hogy szeretnél Porsche-t. Tehát gondolom, amikor megláttad ezt a kiadást, akkor tudtad, hogy mit veszel. Igen, egyértelműen tudtam. Eleve nagyon nagy Porsche rajongó vagyok. Nekem is igazából a 911-es, ami a legközelebb áll a szívemhez. Sokunknak, igen. De gyakorlatilag elég mindenevő vagyok a Porsche-kat tekintve. És tényleg úgy van, ahogy mondod, hogy ezt amikor megláttam, ugye tudtam, hogy ez egy limitált kiadás, ami nem jön azért minden nap szembe az utcán, ezért gondoltam úgy, hogy ez egy olyan lehetőség, amit nem szabad kihagyni, hogy ezt azonnal meg kell venni. Az autó így első ránézésre patika állapotnak tűnik. Tudsz-e valamit az előéletéről? Tudod-e, hogy ez kinél volt, milyen körülmények között került ide? Az előéletéről annyit tudok, hogy Németországból hozta be egy Magyarországon elég ismert veterános, ilyen 1/100-as versenyeket szervez. Rengeteg veterán autója volt az elmúlt években, én tőle vásároltam meg egyébként az autót. A német tulajdonosról nem tudok különösebben semmit. Tehát a németországi előélete az nem egészen tiszta az autónak, ilyen, hogy hány tulajdonosa volt. Annyit tudok, hogy Németországba szállították ki az autót, tehát ez egy német piacos autó, és 2011-ben került Magyarországra. Ja igen, hát az úgy, igen, akkor tehát a magyar előélete az megvan, igen, tulajdonképpen. És azért azt nem tudom, hogy mennyit kellett vele így foglalkoznod, mire ez ilyen állapotú lett, amilyen, de akkor ezek szerint, ha egy veterános vette meg korábban előtted, akkor gyanítom, hogy ő már azért tett bele valamennyit, hogy úgy azért az autó önmagában jó állapotban legyen.
Egy kicsit mesélj nekem arról, hogyha tudsz, hogy neked milyen dolgokat kellett eszközölned rajta, javításokat, vagy bármi olyan dolog, ami kellett ahhoz, hogy egyáltalán itt most OT rendszámmal álljon. Én ezt OT rendszámmal vásároltam, tehát az előző tulajdonos OT-ztatta le először, és igazából ebbe az állapotba vettem az autót. Az autóról érdemes azt tudni, hogy nincs restaurálva, nagyjából eredeti a fényezése, tehát azt mondom, hogy egy ilyen 85%-ban eredeti a fényezése, a bal első sárvédő volt valami kisebb sérülés miatt fényezve a jobboldali ajtóba lehet látni, hogy belejavítottak, de nagyjából az autó eredeti fényezéssel rendelkezik, nincs restaurálva. Amit nekem meg kellett csinálni már jó pár évvel később, az egy teljes motorfelújítás volt. Tényleg? Igen. Ez azonban nem annak köszönhető, hogy ne gyártott volna jó minőséget a Porsche vagy az Audi motort, hanem sajnos egy korábbi szerelési hiba okozta. Egy korábbi hengerfejújítás során nem húztak meg egy hengerfejcsavart. Aha, az jó. Úgyhogy ott összedolgozott minden mindennel. Egy csavar romlott az egész, és beledolgozott a olaj a vízbe, vagy fordítva? Igen, két henger összedolgozott egymással. Hozzáteszem, hogy ez nem azonnal derült ki, hanem ez elég sokára, és hát addigra az olyan károkat okozott, hogy egy teljes motorfelújítás lett ennek a vége. Tehát a blokk, ami benne van, az eredeti? Minden eredeti. Csak meg van javítva? Minden eredeti, igen. Ja, értem. Aha. Mert ugye ilyenkor sokan azt csinálják, hogy ki a motor, és beraknak egy újat, de akkor nincsen ilyen. Meg van persejezve, csapágyazva, teljes hengerfelfelújítás, tehát gyakorlatilag most egy ilyen 1500 km futásteljesítményű motor van benne. Említetted nekem ugye, hogy ez nem egy restaurált autó, szóval van rajta némi őszinteség, és azt láttuk elől is, hogy egy-két kavics felverődés, egy kis ez, egy kis az, azért van rajta, de valahogy ez úgy mégis megadja az autónak ezt a feelingjét, és két kérdésem lenne igazából hozzád. Az egyik az, hogy mennyire adja meg a Porsche-ságát. Tehát az, hogy most ugye tudjuk, amit már felvezettünk, hogy azért itt nagyon sok Volkswagen, Audi elem, motor, stb. Ilyesmik vannak, de mégis azért ez mennyire illik bele az akkori Porsche palettába? Tehát, hogy szerinted mennyire illik bele a közegbe? Az a helyzet, hogy ezt abba a kontextusba kell vizsgálni, hogy a Porsche ezt akkor egy belépő szintű autónak szánta. Tehát itt igazából ennek kereskedelmi pozícionálása volt. Ennek ellenére teljesen illeszkedik a márka portfóliójába olyan tekintetből, hogy ez is egy tipikusan sportkocsi, és az én személyes véleményem szerint ez egy igazán méltatlanul alulértékelt autó. Hát ezzel én is így gondolom. Ugye azért a Porsche-nak megvannak ezek a tipikus sajátosságai, amiről majd a beltérben is fogunk beszélni, ugye ez az 5-ös osztatú műszerfal, ami a 911-esben is szerepel, ugye ebben nem az van, tehát azért ilyen apróságokban azért nyilván van eltérés. Egy picit szerintem, és most kérem az operatőr kollégáimat, hogy járjunk együtt egy picit körbe, azért látjuk azt, hogy ez egy Le Mans kiadás, amiről már azért hosszasan beszélünk. Egy picit mesélj nekem arról, Tibor, kérlek, hogy mitől lesz ez Le Mans? Mi az, amiben eltér mondjuk alapvetően a standard modellektől? Mi az, amire érdemes például figyelni, ha az ember Le Mans-t akar vásárolni? Ez igazából egy úgynevezett Sondermodell, tehát ezt ugye korlátozott darabszámban készítették, rövid ideig, 2 hónapig készült. Alapvetően technikailag nem különbözik egy normál 924-es Porsche-tól, külső jegyekben, dizájnelemekben van különbség. A legszembetűnőbb dolog az a matricázás rajta, ugye ez csak ezeken a Le Mansokon van rajta, kizárólag ebben a színben lehetett kapni, ez az úgynevezett alpesi fehér szín. Igen, az alpesi fehér szín, tehát színt sem lehetett hozzá választani, illetve ezeket a felniket, ehhez az autóhoz tervezték, hogyha lehet így mondani. A 924 Turbónak nagyon hasonló dizájnú a felnie, de az 5 csavaros, tehát nem csereszavatos, így van. Ezen kívül a beltérben vannak még olyan dolgok, amik erre a modellre jellemzőek specifikusan. Az autón egyetlen dolog nem eredeti, ami nem gyári, az ez a tetőablak. Ilyen tetőablakkal sosem lehetett kapni ezeket a Porsche-kat, ezt utólag építették bele, ez egy Hapich gyártmányú tetőablak. 1984-ben építették bele.
És az a helyzet, hogy ha az ember belegondol abba, hogy lemezvágó ollóval kivágták egy 3 éves Porsche-nak a tetejét, és beleépítettek egy tetőablakot, ez elég hátborzongató. De ma már ennek nem állnál neki. Ennek már nem állnának neki, de ez egy annyira általános jelenség volt a 80-as években, tehát ez egy standard utólagos aftermarket extra volt. Hát igen. Hogy gyakorlatilag az OT vizsgán semmi probléma nincs vele, mert korhű tartozék. Mert akkor sokan ezt csinálták, és végül is, aha. És egyébként megvan hozzá a Porsche-nak a gyári jóváhagyás, hogy beépíthető ebbe a modellbe ez a tetőablak. Hát ugye akkor még ezt megmerték csinálni 3 éves autó, vagy nem is tudom, hát azért igen, ma már az ember nem áll neki kivágni a tetőt. Igen. Akkoriban valószínűleg még nem tudták, hogy mivé fog ez az autó nőni, vagy hogy milyen eszmei értéke lesz esetleg, vagy hogy milyen rajongása lesz ennek. Hozzáteszem, hogy kitűnően funkcionál, 1984 óta azóta, és nem ázik be. Perfekt. Hát az a lényeg, így van. Itt a lömanosságra még visszatérve egy kicsit, ugye, ha jól tudom, de aztán javíts ki, hogyha ez nincsen így, akkor ez a turbónak, nem pont a turbónak a hátsó szárnya, de a turbókon volt hátsó szárny. Az a klasszik alapmodelleken lehetett kérni extraként, ugye? Vagy a nem turbós 924-eseken. Javíts ki, hogyha tévedek. Legjobb tudomásom szerint a turbón volt először ez a szárny, viszont 1980-ban volt pont egy facelift, amikor a nem turbó modellek is megkapták ezt a szárnyat. Aha. És azért ez valamennyire az akkori korban azért az aerodinamikára rásegített. Fontos dolog, ugye akkoriban azért nem úgy rajzoltak autókat feltétlenül, mint ma, hogy mindent számítógépen kimérnek. Itt még azért a mérnöki precizitás, a rajzolási készség az fontos volt. Ha én erre az autóra gondolok, Tibor, akkor az eszembe, hogy beülnék és legszívesebben futnék egy kört a Nordschleife-én. Egy dolgot, ha ki tudsz emelni, amit szerinted igazán jó ebbe az autóban, amit úgy nagyon élvezel benne, az micsoda? Én azt gondolom, hogy bár ez általában veterán autókra jellemző, az, ami a modern autókban nincsen meg, hogy minden mechanikát érzel, hogy működik benne, amikor sebességet... A nyersesség, arra gondolsz, ugye? Nyersességet, igen, kinyomod a kuplungot. Amit például nagyon-nagyon szeretek ennek a korszaknak az autója, vagy akár a még régebbiekben, az a bovdanos gáz, az, hogy rálépsz a gázra, és akkor azonnal történik, nem e-gáz van, nem egy számítógép találja ki, hogy a folytószerepet hány százalékban kell kinyitni, hanem gyakorlatilag azonnal megtörténik. És igazából ezek azok a kormányzástól elkezdve minden, ezek a közvetlen dolgok, amik szerintem ebben nagyon jók. Abszolút. Ez úgy gondolom, hogy ez a 70-es, 80-as évek autóira abszolút jellemző volt. Nem a komputerek meg ezek uralkodtak, hanem a fejlesztői kreativitás és az, hogy minél jobb, minél élvezhetőbb legyen a vezetés, mert akkor még a vezetésért használtuk ezeket az autókat. Mit javasolnál annak, aki most azt mondja, hogy én szeretnék vásárolni egy Porsche 924-est, mert tetszik, szeretem, bele akarok vágni. Mit gondolsz? Most ez egy mennyire vállalható dolog? Szerintem teljesen igazából olyan veteránosoknak probléma egy 924-es, akik kihívásokat keresnek. Ugyanis veterán autós szempontból ez az autó egyáltalán nem kihívás. Nem kihívás, aha. Minden alkatrészt lehet hozzá kapni, nagyon sok alkatrész polcon van hozzá azonnal, de maximum 1-2 nap keresgéléssel meg lehet találni. Fellehető. Az alkatrészek egy része, főleg ami Volkswagen Audi származék, az jó áron kapható, viszonylag olcsón kapható. Hát a tisztán Porsche fejlesztési dolgok azok viszont extrém drágák tudnak lenni. Aha. Amivel esetleg számolni kell probléma forrással, az a K-Jet befecskendező rendszer, ami ennek a korszaknak a német autóira jellemző volt, tehát akár Mercedesek vagy más modellek, típusok is ezzel a befecskendezővel voltak szerelve. Karbantartható, de karbantartás igényes. Meg kell találni hozzá azt az embert, aki ért hozzá, és be tudja rendesen állítani, és akkor igazából nem okoz különösebb problémát. Hát legyen egy jó szerelő azért a közelben, akkor ezt azért mondhatjuk. Tehát aki tényleg érti a modellt, mert nem mindenki. Igen, ezt tudám javasolni. Ez fontos, így van. És hát az igazság pillanata, nézzük meg, hogy mi mozgatja ezt a vasat. Kérlek Tibor, nyisd fel a fedélzetet. Paff! Rád bízom a kinyitást, mert én most így minden autóban kicsit máshol vannak itt a nyitómechanikák, úgyhogy hölgyeim és uraim, lögép.
Tibi, egy dolog jutott eszembe, hogy így most megláttam ezt a motorteret, olyan őszinte. Ez is olyan őszinte, mint az egész autó. Tehát nincs ez az agyon lekezelt motorblokk, tehát itt látszanak itt azért a dolgok, hogy itt azért ez egy használatban lévő autó. Kérlek egy kicsit mesélj a motorról, hogy mit érdemes erről tudni. Hát ugye, ahogy már említetted, ez egy Audi származék blokk, a hengerfej azonban teljes egészében Porsche tervezés, tehát igazából ez a motor így, ebben az állapotban, ezzel a teljesítmény szinte semmilyen Volkswagenben vagy Audiban nem volt. Csak átalakították a már meglévőből. Így van, átalakították. Ugye ekkoriban a Porsche-nál a boxer elrendezés volt azért a mérvadó, ez pedig egy soros elrendezésű 4 hengeres. Így van. Tehát azért ez alapvetően a Porsche-tól, meg hát kezdjük ott, hogy azért ez egy orrmotoros, tehát ez az első orrmotoros Porsche, tehát nem volt eddig ilyen. Gyakorlatilag ez egy ilyen érdekessége a dolognak, igaz? Ami még egyébként észrevettem, és erről mesél nekem egy kicsit, hogy ez mennyire érződik, hogyha most itt jól látom, akkor itt azért az egész blokk egy kicsit el van rendezve balra. Tehát ez nem középen áll a motor. Egyrészt nem középen áll, igazából a súlyelosztását úgy oldották meg, ugye a transaxle hajtásnak köszönhetően hátul van a váltó, és nem csak a váltónak a tömege kerül hátra, hanem a motor teljesen hátra lehet húzni. Meg lehet nézni, hogy egy henger van az első tengely előtt, az összes többi az hátul. Igen. Tehát nagyon hátra kerül. Másrészt ugye elfektették a motort, és egy kicsit jobbra van tolva. Ez ugye a balkormányos autóknál jelent olyan szempontból előnyt, hogyha ott egy 75 kilós vezető ül, akkor van teljesen balanszban. Betesz balanszba. Igen. Hát ez valahogy így is találták ide, akkor ez, hogyha most egy jobb kormányos Porsche-t veszek, akkor ez fordítva van, vagy ugye? Nem, ugyanígy van, ott ez az előny, ez elveszik. Ez elveszik, aha. A tengelyterhelés is közel 50%-ra jön ki. Aha, értem. Nagyon jó az autó balansza. És ez azért a vezetés közben nagyon fontos. Így van. Mert biztos jobban érzed azt, hogy most mennyit enged az autó a kanyarban. Ez szerintem abszolút nagyon fontos. Ez egy felülvezérelt, ha jól látom, most így a kialakításában adódó, az egy SOHC motor. Van még olyan egyéb dolog a motortérben, ami még egy kicsit esetleg kényesebb lehet? Igazából nincs semmi. A K-Jet befecskendező, ami karbantartás igényes, és hát az olyan szakembert kíván, aki valóban ért hozzá. Igazából az összes többi dolog az nagyon könnyen, nagyon egyszerűen szerelhető. Egy picit beszéljünk a másik blokkról, ami tudom, hogy nem nagyon van köze igazából ehhez. Azért, ha megnézzük, itt azért még bőven van tér. Tehát ebbe azért fér nagyobb motor, és hát fért is tulajdonképpen. A 2.5-ös motorról tudsz esetleg mondani valamit? Van azzal kapcsolatban bármilyen tapasztalatod? A 2.5-ös motornak, amit a 924S és a 944-es megkapott, az égvilágon semmi köze nincs ehhez a motorhoz, ez egy teljesen vegytiszta Porsche fejlesztésű motor, és igazából egyetlen csereszabatos alkatrésze sincs ezzel. Az mondjuk úgy, ja, de ez valószínűleg ez nyilván azért van, mert annyira érezte a Porsche, hogy ebben az autóban még van plusz, így van. Hogy nem akarta elengedni a fejlesztését, és ezért inkább tette bele a pénzt, és tette bele a saját fejlesztést azért, hogy ez minél inkább Porsche maradjon, és ne pedig esetleg egy sportos Volkswagen vagy Audi, amire már ugye nagyon sokszor kitértünk a videóba. Említetted kamerán kívül, hogy bár azért nagyon-nagyon szoros összekapcsolódások vannak a Volkswagennel, hogy Isten igazából nem a koncern része, csak a fejlesztés során voltak nagyon fontos együttműködések, de a Porsche mindig is egy kicsit külön utakon járt, és ez máig igaz azért, hogy azért ők egyedi fejlesztésű futóművel állnak elő, egyedi fejlesztésű motort raknak bele az autóikba. Igen, a szoros kapcsolat az nyilvánvaló, de nagyon próbálnak marketing szempontból ügyelni arra, hogy elkülönítsék a márkát a Volkswagen csoport járműveitől, termékeitől. Hogyha ezt az autót visszahelyezzük a saját korszakába, akkor igazából 50 lóerős Opel kadettek között volt ez az autó. Akkoriban jelent meg az első hot hatch, a Golf GTI, ami igen. 108 lóerővel gyakorlatilag lenyűgözött mindenkit. Tehát, és az is volt egyébként, lenyűgöző 108, volt. Igen. És tehát ebbe a kontextusba kell helyezni, sőt, akkor a nagy testvér, a Huzó modell, a Huzó név, a 911-es sem volt sokkal erősebb ennél, mert most nem fogok tudni pontos számot mondani, de ilyen 150-160 lóerő körül lehetett, esetleg 100-180 különböző évjáratoknál frissítéssel. Hát ugye igen, az a kontextus az mondtad is, hogy akkor milyen autók jártak és milyen teljesítménnyel. Ez abszolút
fontos egyrészt tényleg kontextusba helyezni, másrészt azt, hogy azért azt ne felejtsük el, és azért a Porsche-nak nagyon nagy sikerei vannak a versenyszférában, hogy azért ebből a blokkból nem csak 125 lóerőt hoztak ki, hanem hát, ahogy néztük, azért ilyen versenyszférában is végig ezzel a motorral indultak neki, volt olyan. Szóval azért, vagy ha nem is ezzel, de a 2.5-össel mindenképpen, és azért elhúzták 400 lóerőig, ugye? Tehát ez azért hát a Le Mani 24 óráson a 924-es motorja, az gyakorlatilag ugyanaz az EA 831-es motor, és ebből hoztak ki. Nyilván más hengerfejjel, más a vezérlés, meg egy hatalmas turbót rátettek, de 400 lóerőt ki lehetett hozni ebből a motorból. Na ez a nem mindegy. Úgyhogy... És 24 órás versenyt kibírt az a motor, tehát még azt sem lehet mondani, hogy... És nem kotlott meg, be is értek. Hát, szerintem akkor kezdjünk el hátra jönni. Azt nézem, egy csomó matrica azért itt van fönt, itt is, oldalt is. Látom egyrészt, hogy jársz találkozókra. Igen, így van. Így meg is fordul, illetve itt szembe tűnt, hogy itt van egy matrica, ez belülről van megragasztva, ez itt most jól látom, hogy valami figyelmeztetés lesz? Pontosan így van, ez az első tulajdonos figyelmeztette arra, hogy a bejáratás során ne terhelje túl az autót és óvatosan bánjon vele. Hát ez 43 évvel ezelőtt volt, hogy aktualitása volt ennek a matricának, meg most nálam a motorfelújítás óta. Hát ja, igen, egyébként ugye Amerikában meg az a tendencia, hogy meg mindenre ráírják, hogy mit tegyél bele. Igen. Meg ne csináld, ne nyújj ide, mert muszáj. Tehát muszáj, de legalább tudjuk, hogy vigyázni kell ezzel. Ezért ezzel az autóval jó is megjelenni ilyen találkozókon, és most tűnt fel, hogy itt van egy aláírás, ha jól látom, ez kicsit mesélsz erről, hogy ez pontosan kinek az aláírás és miért van itt? Igen, hát gyakorlatilag ezek a találkozók adják az autó használatának a gerincét, tehát gyakorlatilag erre használom, hogy kirándulni megyünk vele. Ausztria ugye közel van, és nagyon jó rendezvények vannak elérhető távolságban. Thunba szokott lenni ugye egy ilyen veterán autós összeröffenés minden éven, akkor az N-Star Classic. Hozzáteszem, hogy ezek igazából versenyek, én ezeken nem indulok, mert például pont az N-Star Classicon 1972, ha jól tudom, a legfiatalabb autó, ami részt vehet, és emellett pedig elég borsos díjak vannak, de ki szoktunk menni ezekre a rendezvényekre most már hosszú évek óta, és ott lehet összefutni olyan Porséhoz kötődő, akár versenyzőkkel, akár más kontextusból Porséhoz kötődő emberekkel, mint amit itt is láthatunk. Derek Bell, 5-szörös Le Mans győztes pilóta, ő a Fritz Enzinger, ő pedig a Porsche Le Mani csapatának volt a csapatfőnöke. Azt a mindenségit, meg elől is van egy, ha jól, ugyanazok az aláírások vannak itt elől is? Itt elől, ő pedig a Dr. Wolfgang Porsche-nak az aláírása. Nem mondod? De. Hihetetlen. Azt a mindenit. Hát ez már ad egy ilyen, már csak ezért is jó ezzel kijönni, hogy ezt úgy finoman bemutatsz, hogy amúgy nekem van. Egyébként a Derek Bell mondta nekem a szó szerint, hogy ez az egyik legjobb balanszú autó, amit valaha életében vezetett. Tényleg? Igen. Hihetetlen. Hát majd a vezetés közben úgyis ki fog derülni, de valószínűleg így van egyébként. Hiszünk az öregeknek és a rutinosaknak. És most áttérünk egy kicsit a kocsi hátuljára. Tudom, hogy a matrica nem eredeti, de azért emléket állít egyrészt itt a matricának, emléket állít annak, hogy ez a Le Mans kiadás, mert ha jól tudom, a Le Mans verzión ez a matrica végigfut, és alatta még plusz matricák, meg szélesítések, meg ilyenek vannak. Igen, ez a versenyfestéshez kötődik. Ezt onnan örökölte át. Pontosan így van. Talán érdemes beszélni még, ha itt már előkerült, hogy miért fehér ez az autó, és miért fehér a verseny 924-es. Na és miért fehér? Ennek az az oka, hogy az autó versenyzés hajnalán, az első Le Mani versenyeken, akkor igazából nem csapatok versenyeztek egymással, hanem nemzetek. És minden nemzetnek kiosztottak egyezményesen színeket, ugye zöld volt a briteké, ezért ugye a British Racing Green, piros volt az olaszoké, ezért pirosak a Ferrari, igen, a Rosso. Így van, kék volt a franciáké,
és ugye a Bugatti. Igen, meg az Alpinok. Alpinok, tehát ezek most is visszaköszönnek ezek a festések, és a németek kapták meg a fehér színt. Na most ugye itt felmerül, hogy akkor a Mercedesek, a legendás Mercedesek, az ezüstnyilak ugye miért nem fehérek voltak, azért mert egyszer súly probléma volt az autóval. És leszedték a festést az autó, és ezért lettek ezüstnyilak. Így van. Azok nem voltak valójában fényezők az autók, hanem az alumínium karosszéria. Ez full bódé, tehát teljesen a bódé volt, és nem volt rajta, így van. Azóta is hagyomány, hogy igazából tehát ezek a versenyfestések a német autóknál ugye fehér és ezüst, ezek köszönnek. Nem kell messzire menni, a BMW vissza. Ugyanez. Így van. BMW ugyanez, úgyhogy ott is egyébként a túraautóik mind fehérek általában, tehát ezek amikkel versenyeztek. Nagyon nagy üvegfelületet kapunk, és tudom, hogy ennek az autónak nem feltétlen a pakolhatóság a fő funkciója, de azért relatíve nagy csomagtartóval rendelkezünk. Mit tudsz ezekről esetleg, méretekről, illetve arról, hogy mennyire használható a csomagtartó? Tudomásom szerint a csomagtartó így normál állapotában 250 literes, ha előrehajtjuk az üléstámlát, akkor pedig 500 literre bővíthető. Az komoly, az nagyon komoly. És síkba dönthető? Síkba dönthető, és igazából ennek a hátsó ülésnek ez a legjobb funkciója, ugyanis minden másra alkalmatlan. Hát azt képzelem, hogy nem félsz ebben hátul. Hát hátra gyakorlatilag egy alacsony termetű, csonkótlábú pigmeust lehetne beültetni. Emberi tartózkodásra alkalmatlan. Ez jó. Hát igen, de ezek nem is erre vannak. Fölnyitjuk légy a csomagtartót, kicsit nézzük meg, hogy mit találunk itt bent. Egy jó kis mechanika és teleszkóp. Nagyon fontos. Elhúzó rolóval. Azért ez, ha most ide nézünk, ez kategóriájában egy Gran Turismohoz kell mérni, ez egy nagy csomagtartó. Szépen szélesre hagyva, tehát nincsenek itt a kerékjárati íveknek nagyon meg. Itt látszik, itt van a kerékdob igazából, de itt ez szélesen, itt ezért elég sok minden el tud férni. És még vannak itt ilyen titkos rekeszek, ide például konkrétan befér egy futballlabda. Aha, ez elképesztő. Ez nagyon jó mélyre lehet pakolni benne. Jó mélyre lehet pakolni. Itt úgy látom, hogy van egy pár hivatalos irat, vagy hozzátartozó kezelési könyv. Hát igazából itt vannak prospektusok. A legérdekesebb az talán ez a brossúra, amit gyakorlatilag az autókereskedésekbe helyeztek ki, és itt lehet megnézni azt, vagy itt lehet látni azt, hogy ez maga a versenyautó, aminek a tiszteletére készült ez a... Azért látszanak itt a szélesítések, meg ezek a plusz toldások. Sokkal szélesebb az autó így, mennyivel másabb egyébként. Ez itt ugye nyersen a versenyautó a versenyfestés nélkül, és akkor itt lehet látni már a versenyre felkészített autót. Itt látszik is, bocsánat, még miatt ellapozott, hogy látszik is itt az eredeti német csík, ez a Le Mans csík. Így van. És ez van rajta ezen az autón így is. van, ez köszön vissza ezen az autón, és akkor itt lehet látni, hogy így néz ki maga az autó. Ez nagyon ötletes. Hát itt sorolja azokat, amiről beszéltünk, hogy mik az, amik specifikáltan erre a modellre jellemzőek, ugye a matricázás, a felnik, a beltérben a kárpit, mint a bőrkormány, bőrváltó gomb. Tetőablaknál ugye beszéltünk róla, hogy ez egy utólagos beépítés, és akkor ez gyakorlatilag csak a gyártónak egy prospektusa, de az, hogy ez 1983 óta így megmaradt, ez gyakorlatilag... Ez az originál, abszolút originál. Ez teljesen eredeti, ez a tetőablaknak a kezelési útmutató, beépítési segédlet, és akkor itt lehet látni, hogy itt van az engedélyezési eljárása és az eredeti rajza a tetőablaknak, és ebben van benne a hatósági engedélyezési eljárása és a gyártói jóváhagyása. Hihetetlen. Tehát itt írja, ez a TÜV gyakorlatilag, nem? Hát ez maga igen. TÜV-engedély. Gyakorlatilag ez tartalmazza, hogy a Porsche hozzájárul ahhoz, hogy ez a fajta tetőablak ez beépíthető ebbe az autóba. Ja, értem. Mielőtt beülünk az autóba, egy kis apróság, ami észrevétel, ugye középen nem nagyon találunk semmilyen kézifékkart, ez ide került balra. Gyakorlatilag ide került balra, ez nekem egy kicsit szokatlan, de nem hülyeség ötlet. Itt tovább vezetjük a levegőt, gyakorlatilag átjön itt az egész ajtón, bemegy hátra, és így a hátsó traktust is lehet szellőztetni.
hihetetlen kreatív dolog. Mindenhol plüssök vannak, azon a részen, ahol nem egyéb kárpitozás van. Ez a 80-as évekre abszolút jellemző dolog volt egyébként. Azt kell, hogy mondjam, itt jó állapotban az ülések, nincs kiülve, abszolút érezni benne a valódi bőrt, ez még tényleg nem a műbőr időszak, nem az az időszak, amikor már minden szarból kell csinálni bőrt, hogy bőrnek eladjuk, hanem még tényleg bőr volt. Üljünk be! Nehéz ajtó, nehéz vas, de így beülve, hát azt kell, hogy mondjam, hogy hatalmas különbségek a 911-eshez képest, bár azért ez nem teljesen így van, hiszen például ezt az ülést a 911-esből örökölte meg ez a modell, és ez a kárpitozás, ez a különleges Nadelstreifen megnevezésű csodálatos üléshúzat, egyébként nagyon kényelmes, nagyon komfortos, és ahogy beülünk ide, rögtön ez az érzés van, hogy ez egy mennyire mély kialakítású, jó kis túra autó jelleg, jó kis kicsit fekvősen benne. Ugye hát amíg nagyon nagy különbség, maga a kormány is egyébként jött a 911-esből át, tehát ez 911-esekbe is szerelték, de nincs például ez az 5-ös osztatú műszerfal, mint ami a 911-esekben található. Alapvetően 3 hangszóróval van szerelve, és ugye ennek az autónak még a nagyon érdekes különlegessége az azon túl, hogy lehetett elektromos tükröt és elektromos ablak emelőt beleszerelni. Például itt az ajtóban található prégelt Porsche felirat, az gyakorlatilag iszonyatosan ritka, rendkívül ritka, és ez nagyon-nagyon különlegessé teszi ennek az autónak a belterét. Középen alapvetően azokat az elemeket látjuk, amiket az akkori Volkswagenekbe is szereltek, tehát itt azért a beltérben itt jönnek ki azok a dolgok, amikre úgy mondhatjuk azt, hogy azért nem véletlen van az, hogy itt szoros az együttműködés a Volkswagennel, de ami nagyon fontos és nagyon tetszett, az ez a rádió, amiről nekem elmondta a Tibor, hogy ez full gyári, de ez kifejezetten veteránautókhoz készült rádió, és hogyha a kamera kicsit közelebb jön, akkor azt is meg tudom mutatni, hogyha én ezt most bekapcsolom, akkor kitolja az antennát, és a régi Porsche logó jelenik meg a kijelzőn, ami még aranyozott színnel írja a Porsche-t, és nem pedig feketével, mint a későbbiek. Ez egy teljesen gyári kijelző, navit lehet rajta kapcsolni, minden, ehhez az autóhoz készül. Itt a hőszabályzó állító, ami ez a klasszikus elhúzós módszer, kicsit már japán autósokat megidézően, ott is ugye ezek a csúszós gombok voltak a jellemzőek. Olajnyomásmérőnk van egy rendes óránk, ami nem időmérő óra, de jó, hogy van egy ilyen kis kvarcóránk középen, illetve az akufeszültségmérő. Ebben az autóban tulajdonképpen annyi minden van, amennyinek lennie kell, mert ez az autó erről szól. Beleülsz, kulcsot elindítod és mész. És apropó kulcs, a Porsche-nál ugye köztudott, hogy bal oldalt szokott lenni az indító kulcs, aminek ugye a versenyzés szempontjából volt nagyon fontos. Ugye annak idején, amikor elindultak a versenyeken, ez úgy nézett ki, hogy a versenyzők odafutottak az autóhoz, és úgy indultak, és amikor beültek az autóba, egyből tudtak gyújtást adni. Ezért volt ez az, hogy balra került az indító, és nem pedig jobb oldalt. Hát itt jobb oldalt van klasszikusan, mint a legtöbb autónál. 5 fokozatú jól megvezetett, tehát azért itt, ha most benyom a kuplungot, akkor ez így szépen, nagyon, tehát nem lóg annyira, ez egy korrának teljesen megfelelő, jó kemény, viszont mechanikus váltó. Ez akkor és oda teszi be magát, ahova kell. Tárolórekeszből azért nem mondom, hogy dúskálunk, itt van egy szépséges kesztyűtartó, benne kazettával, oldalt, hát azért az ajtóba szimbolikus mennyiségű dolog fér bele, de belefér, és hát ugye kurblis ablak, amit már beszéltünk, mi az előnye, nem romlik el. Hátsó ülésre, hát Tibor elmondása alapján tényleg nem nagyon fér be senki, és ez valóban így van, tehát azért a csecsemőmnek nagyobb gyerekülést fogok vásárolni valószínűleg áprilisban, mint amennyi hely van hátul. 2 személyre. Ideális, és azt gondolom, hogy ez így prima, ahogy van. Menjünk egy kört. Hát mit tagadás, azt kell, hogy mondjam, hogy egy ilyen autóban nagyon régóta szerettem volna ülni, mert én annak idején a
Porsche 944-essel voltam úgy, hogy játszottam vele a Need for Speed Unleashed nevű játékban, és nekem az volt a kedvenc autóm, és mivel ez valamilyen szempontból ennek az elődjének számít, én úgy gondolom, hogy ezért ez most nekem egy ilyen egész nagy mérföldkő az életemben, ami miatt kifejezetten boldog vagyok. Nem gondolom, hogy ez egy iszonyatosan kemény futóművel megáldott járgány, egy pontosan jó használható autó, és értem ennek azt a rajongását, ami most körülöleli ezt az egész autót, mert tényleg hihetetlen, tehát nagyon jók az anyagok, tehát abban a korban, amikor ez készült, szerintem ez egy teljesen rendben lévő dolog volt. És értem azt is, hogy persze azt mondják, hogy ez olcsóbb volt, mint a 911-es, meg nem volt olyan prémium, de mondjuk azt, hogy azért ez itt teljesen rendben van. Tehát ez egyáltalán ez egy teljesen jól élvezhető autó. Közben történt egy kis technikai gigszer, ugye, ami hát sajnos előfordul, ha már az autó hány éves? Mennyi idős is? 43 éves. 43 éves, tehát ha jól számolom, akkor ez egy 1980-as modell. Igen. Így van. 1980-at írunk, előfordulhat ennyi idő után, hogy nem nyílik fel a bukólámpa. Hát ez ilyen sajnos. Ennyi történjen egy ilyen forgatáson, de amikor mondjuk teszem azt, hogy az ember beül egy ilyen autóba és el akar vonulni a világtól, akkor így megadja a módját ezzel. Tehát én egyáltalán nem akarom leírni ezt az autót. Hát igen, azért fékkel tényleg harapósan rá kell rúgni, értem már, mit mondottál. Ez egy jó ötlet volt a Porsche-tól, ezt meg kellett csinálni, abszolút. Azért hangos. Tehát ugye ezt beszéltük, nem, hogy igazából 125 lóerő, de nem érzed kevésnek egyáltalán. Nem, teljesen jól mozog, szerintem jól viszi ezt a karosszériát. A puszta számok önmagukban nem nagyon mutatják meg, mert hát most, ha jól tudom, ilyen 9 másodperces gyorsulás, 9,5 másodperces 0-ról 100-as gyorsulása van, hát az nem tűnik acélosnak, de így bennülve meg szerintem teljesen jól mozog az autó, meg élvezetes, meg jól megy. És az, ahogy így csörömpöl a fém, édes jó Istenem, ez annyira, hogy olyan érzed a vasat, érzed benne az anyagot. Tehát, hogy ez az, amikor még azt mondom, hogy a mechanika dolgozik, nem elektronika, nincs benne szervó, nehéz forgatni, nyilván felpuhul akkor, amikor már megy vele az úton, amikor meg kell fordulni, akkor nehéz egy kicsit, de hát édes jó Istenem, tehát tényleg. Hihetetlen. Nagyon-nagyon jó. Nyilván nem üvegeljük, mert nem a miénk az autó, meg nyári gumik vannak rajta, hiszen hát azért valljuk be, hogy ezzel főként nyáron utazol. Hát. Igen, van egy nagyon jó magyar Porsche-s közösség, ez a Porsche Front Engine Club. Igazából direkt ezekre a Transaxle autókra állt rá ez a klub, és hát meg nem tudom mondani, hogy hányan vagyunk, de pár tucatnyi a taglétszám, és szoktunk ilyen közös túrákat szervezni. És gondolom ott modern Porsche-k, régi Porsche-k, úgy mindenki, nem? Tehát ilyen vegyes... Nincs kizárva senki, aki szeretne jönni, az jöhet bármilyen autóval, tehát nincs ilyen dolog, de többségében 924, 944, 968, 928, tehát ez a Transaxle vonal van. És ha már így mondtad a Transaxle-t, bocsánat, hogy félbeszakítalak, de hogy gyakorlatilag ez elképesztő, tehát hogy most így csak azért szakítottak félbe, ne haragudj, mert Transaxle arra gondolna az ember, hogy milyen pontatlan. Mert hogy hátul van a váltó, igen, és a kulisszait is, és nincs, nagyon jó a váltója. És nagyon jó a váltója, igen. Tehát hogy nagyon jól van megvezetve, nyilván egy kicsit bele kell erőszakolni a fokozatba, de bemegy és nem akad el, jól lehet váltani vele, és gyorsan lehet váltani, és ez az, amit mondjuk az Alfa Romeo-nál nem mondhattak el annól, akik Transaxle-os autót használtak. Így van. Viszonylag ahhoz képest, hogy tényleg egy hátra nyúl egy rúd, és azzal váltod el, hát ez, szerintem ez hibátlan.
És egyébként a gázról mi a véleményed, hogy ez az, amiről beszéltünk, hogy ez az azonnal reagálás, ez... Ez instant. Ez instant, de ez hihetetlen. Nagyon-nagyon jó, és így megfogom, azt mondom, hogy na akkor most odalépünk egy kicsit visszalassítunk, hogy hagyjunk teret a mókának és a szórakozásnak, majd megfogom, gangolok egy másodikat. Mennyi a leszabályzási fordulat? Szerintem nem szabályoz le, hanem amennyit tud forog, hát 6250 talán, azt hiszem a piros mező. Édes jó Isten. Azért hallom, hogy ott a kibufogónál ott valami ott a dob, vagy valami ott kicsit rezeg, de ez úgy kell, mert karcolja. Ott szerintem a kipufogó vég egy bizonyos frekvencián lehet. Összeszed valami nem kívánatos rezonanciát. Közben kísérletezgetek a lámpával, de... Most ez nem akarja az igazat. Hát nem, sajnos. Mindegy, próbát megért. Elképesztő, és még az 5-et még nem is szúrtam neki, de egyébként ez nagyon-nagyon jó érzés. Jó, előzzél meg, előzd meg, én jól érzem magam, ez a legfontosabb. Nem akar sietni, nem az a cél, hogy odaérj vele valahova, hanem maga az út, amit megteszel. Így van. Nyilván ezt megteheted gyorsan, megteheted lassan, megteheted nagyon komfortosan, megteheted egy kicsit sportosan. A legfontosabb, hogy élvezd. És ezt az autót lehet élvezni, ezt az autót szeretni lehet. És én komolyan mondom, hogy ez egy olyan befektetés, amivel megéri foglalkozni. Tényleg, aki szeretne egy kicsit belekóstolni ebbe, szerintem ez egy jó kiinduló pont. És azért ezt töredék áron meg lehet venni, mint egy 911-es. Hogyne. Én azt a mágikus 75 kilót azért túllépem, mert én 90 vagyok, de nyilván ez már nem szoroz olyan nagyon sokat, de érezhetően jó amúgy a balansza a kocsinak. Tehát meg azért úgy akar dolgozni. Hát ez hihetetlen. Még ennyi év után is akarja a magáét. Jaj, Istenem! 28 éve erre várok. 28 éve. És most megkaptam. Zseniális. Egyébként ugye mindenféle csúfnevet aggattak az autóra annak idején is, amikor megjelent, ugye volt ez a Hausfrau Porsche, vagy Hausfrau, háziasszony Porsche. Igen. Én nem tudom, én nagyon nem ezt érzem ebbe az autóban, mert ebbe gépészkedni kell, meg elég nyers minden. Így van, megéri megvenni, még fel is lehet tartani, kultúrát körülmények között, és cserébe ezt kapod. És lefele nem fog menni az ára. Hát az biztos, hogy nem fog lefele menni az ára. Az RS Octavia azért megpróbálta megmutatni magát. De ezt a hangot, ezt nem nagyon lehet leutánozni. Ez egy nagyon jó élmény volt, de hogy a bölcs német mondaná, ich bin noch nicht über den Berg. Hegyen még nem vagyok túl, remélem még, hogy nagyon sok hasonló izgalmas autót fogunk még kipróbálni ezen a csatornán. Úgy érzem, hogy ennek az évnek ez egy tökéletes lezárása. Szeretnénk megköszönni, hogy megnéztétek ezt a viszonylag hosszú, exkluzív kiadásos videónkat. Pallerman Tibornak pedig nagyon szeretném megköszönni, hogy elhozta ezt a 924-es, hiszen gyönyörű autó, nagyon megvigyáztad, és sok balesetmentes kilométert kívánok hozzá. Nagyon szépen köszönöm, és köszönöm a lehetőséget. Szép napot! Nektek pedig még egyszer köszönjük a figyelmet, ne felejtsetek el minket követni Facebookon, YouTube-on, Instán, TikTokon, mindenünk van. Hamarosan találkozunk, kellemes ünnepeket szeretnék mindannyiatoknak kívánni. Mi voltunk a Rubber Ride, addig is, pacsi!